Ez a kis film segítséget nyújt ahhoz, hogyan lehet használni a Abbey Word szövegszerkesztő programot a rovásírásban. Szerencsére ez a program minden tekintetben kiszolgálja a nemzetközi szabványban elírtak szerint készített billentyűzeteket és betűket, betűkiosztásokat, betűformátumokat. Na, a következő, megnyitjuk a böngészőnket. A böngészőnkbe beírjuk az Origo szoftverbázist, így van, lehívjuk. Itt a segédprogramok között keressük a Abbey Word programot. Azt mondja, hogy Abbey Word, igen, itt van Abbey Word. Na így, na menj szépen, úgy van, és keres. Ebben az esetben ugye rögtön ki is adja a kereső a programot. Itt van letölthető, magyar nyelven kiválasszuk azt, hogy milyen operációs rendszeren futtatjuk. Én XP-re töltöm most fel. Így van, már meg is történt a megtörténés. Az összes megjelenítésbe, megjelenítés mappába, ezt a mappát szépen kicsomagoljuk, összes kibontás, így van, Abbey Word, látjuk az exe fájllal, az Abbey Word Setup exe fájllal megnyitjuk a programunkat, elindul a feltöltés, jött egy üzenet, igen, ez az engedélyezi-e, igen, engedélyezzük, magyar nyelven szeretnénk feltölteni, tovább, elfogadjuk a feltételeket. Nagyon fontos, hogy jelöljük ki az összes üres négyzetet a kiajánlott képbe, szépen sorba, mindet kijelöljük, és a betűket is kijelöljük, így van, és léphetünk tovább. Ide fogja tölteni a programot a rendszer, tovább, és a telepítést kezdjük meg. Ugye tartottunk egy kis szünetet, a telepítés az eltarthat géptől függően egy pár percig. Lépjünk tovább, és fejezzük be a telepítést. Csukjuk be az ablakokat, de amint látjuk, már rögtön meg is nyitotta a programunk a Abbey Word felületét. Nyissunk egy új ablakot, így van. Na most többféleképpen lehet rávenni a gépünket, hogy jobbról-balra írjon, mert alapból rendesen balra-jobbra gépel, ahogy mi ezt megszoktuk. Most ebben az esetben kétféle módon tudjuk beállítani a gépünket a jobbról-balra írásra. Menjünk rá a formázás, szövegirány beállítása. Ezt a két ikont, a bekezdés jobbról-balra, illetve szíveg jobbról-balra, ha bejelöljük, formátum, szövegirány, bejelöljük a másikat is, így van, akkor, amit látjuk, rögtön átugrunk a gépünk a jobbról-balra. De van egy másik megoldás is, a formázás, illetve a nézetbe jelöljük ki a formázás eszközt. Most ezt kipipálom, látjuk, hogy ezek a részek eltűntek, nem kell megijedni, pipáljuk vissza, így van, megjelenik. Na most ez a két funkció, amit itt látunk, ez ugyanazt szolgálja, amit az előzőekben mutattam, tehát ez mutatja a bekezdés domináns irányának megváltoztatása, ugye átugrik a kurzor jobbról balra, illetve az írás irány is, tehát a szövegirány mindenképp jobbról balra legyen. Na most ahhoz, hogy elkezdjünk írni, először, ha megnézzük a sima magyar billentyűzettel, ha elkezdünk írni,
akkor azt vesszük észre, hogy a szövegünket, a latin betűket jobbról balra teszi a program. Ez nagyon jó, mert hogyha most kiválasszuk az Old Hungarian billentyűket, illetve Old Hungarian billentyűkészletet, ami szintén magyar, de ez már rovás szabványnak megfelel, akkor ugyanúgy leírjuk, hogy akkor most már ezt rovással írja le. De választhatunk magunknak másik betűtípust is, mondjuk kiválaszthatjuk az Arialt, szintén, ha leírjuk ezt a szót, igen, ez előfordul néha, hogy az első leütésnél még nem jelenik meg, meg kell kétségbeesni, ismételjük meg, és újból leírhatjuk vele ezt a kis szót. Na most természetesen, amit már előzőleg feltöltöttünk magunknak, az Old Hungarian betűkészleteket, ezeket itt látjuk az O betűnél, O-hun, ez mind a rovás szabványnak megfelelő betűkészlet. Válasszunk ki egy betűtípust, mondjuk legyen az álmos betűtípus, akkor ugyanezzel a billentyűzetkészletet, a soha ne felejtsünk el billentyűzetet választani, leírjuk ugyanezt a szót, nem jelent meg, nem baj, majd most megjelenik, akkor, tehát ugyanígy megjelenik a szövegünk természetesen, ezeket a betűket tudjuk nagyobbítani, mondjuk legyen 26-os, és látjuk, hogy a szövegünk itt van, és jól látható. Lehet ezzel a rendszerrel összeróni is, ebben az esetben válasszuk a másik rovásos magyar billentyűzetet, ez pedig a rovás ligatúra billentyűzet, ehhez viszont szükséges az a betűkészlet is, amelyik a ligatúrákat, az összerovásokat tudja. Ebből egyelőre ez az egy van, az Old Óhun álmos ligatúra 1.7-es. Ha ezzel írunk, akkor látjuk, hogy egyszerű összerovásokat ír a gépünk. Sok örömet a használathoz, köszönöm, hogy ezt a rendszert használjátok, ne mentse, bezárjuk. Még egy érdekes dolog, ahhoz, hogy könnyebben hozzáférjünk a programunkhoz, tehát, hogy kitegyük az asztalra, ezt a következőképpen tudjuk megtenni, rámegyünk az AbiWorld processzorra, az AbiWorld 2.9-et jobb egérgóban rákattintunk, küldés és asztal parancsikon létrehozása. Látjuk, hogy itt létrehozta a parancsikont, ide fel tudjuk tenni, és bármikor, amikor rovás dokumentumokat készítünk, hogy szeretnénk írni, akkor ebbe a programba meg tudjuk tenni.